Mi lesz itt? Mi van itt? Most kaptam az a vérszemet. Nem tudom, én még mindig nem tudom eldönteni, hogy ez most ki lesz. Hát ezt szerintem senki nem tudja eldönteni. Én most már teljesen meg vagyok zavarodva. Egyszerűen... Ez most mindent vagy semmit? Megzavarodtam. Tudod, hogy meg fogja húzni? Mint a gép. Aki ezt a futamot megnyeri, holnap az vívja a női döntőt Dorcival. Felkészülni 3, 2, 1. Vetik ki magukat a lányok. Na, kinek az idegei és a teste bírja még? Az utolsó megmérettetésen, az utolsó futamon, az utolsó körben. Ennél ezt a játékot nem lehet élesebben játszani. Fönn az emeleten zászlók repülnek. Mérleghinta. Kinn a második mérleghinta, zászló repül, jönnek le, itt már nincs gondolkodás, itt csak mozdulatok vannak, és Dorka beteszi a helyére, Gabi most, és jönnek ki, szinte egyszerre érkeznek, Dorka kezdi el tekerni előbb a karikát, de Gabi is őrült erővel tolja, és megvan, mehet tovább zászló lent, Dorka jön ki a pályáról, ő hozza az akadálypályát, Gabi jön mögötte. Dorka rakja ki a lasztikat, Gabi robban ki, és Dorka kezdi a dobást. Rövid, Gabi kezébe a labdák. És kipattan belülről. Gabinak benn van egy, Dorkának benn van egy. Mi lesz itt még? Dorkái rövid. Gabinak benn van a második. Hosszú, fut a labdáért, egy labdával. Dorkának van 3 labdája, ez rövid. És Gabi! Game, set, match! Busa Gabi a női döntős! Dorka exatlonjának vége! Busa Gabi a női döntős! Dorka exatlonjának vége! Megtaláltam a hibát, egy kicsit képvettem. Ó! Valóban! Ez lehetett a gond. Csak a tegnapi napot sajnálom. Mert ennek holnap kellett volna megtörténnie. Ennek a párháznak. De annak örülök, hogy nem módszerben történt ez. Nagyon szép volt. Nagyon-nagyon szép volt. Hát, nem gondoltam volna. Köszönjük, hogy követtek minket, ne feledjetek feliratkozni csatornánkra itt lent, és több videóért
itt és itt tudtok jelentkezni.